Ezzel játszik, elvarázsol, aki földet is kurál. Indulj, jobb most, ha gyorsan eltűnsz, menjünk együtt. Az íz, a szív erő, és megvaboráz. A napról álmodsz, az éj, ez áll tovább, nem éget több ráz. Ég egy rossz láz. Vics. Boldog szülinapot, Will! Nem kapok annyi erőt a vizektől, mint egykor. Már nem sokáig tudok erővel a trónon maradni. Egyre fontosabb, hogy megtaláljuk a kis húgomat. 13 év. Amikor elvitték, még csak neve sem volt. Én tudom, hol keresem az anyakönyvi kivonatokat. Remek. Ha tudjuk, kik születtek ott fent, már le tudjuk szűkíteni a kört. Édesem, biztos nem akarsz meginvitálni még egy 20-25 pajtásodat sem? Nem, anya, még 20-25-öt sem akarok. Hát jó, szülinapos, de ne feledd, akárhány éves is leszel, mindig anyuci pici puszkonyúszkója maradsz. Ma van a szülinapod? Pénteken. Ígérd meg, hogy nem csinálsz semmi butaságot, meglepetésbulit vagy ilyenek. Én imádom a meglepetésbulikat. Ezzel azt akartam mondani, hogy utálom. Fura ez a disznó cucc. Biztos ezért volt a kukában. Szerintetek ez meg van főzve? Tyranny, ez egy répa. Csak akkor veszélyes, ha nyulak támadnak meg. Na, kinek van szülinapja pénteken? Én tudom. Nem tudom. Jaj, ne szenvedj már, csak egy nyavajás borsószem. Bill, pénteken lesz 13. Csinálsz neki bulit? Megígértette velem, hogy nem szervezkedek. Szólnom kell neki, hogy ne egyen halat, szerintem nem is igazi hal. Hé, Bill! Uszóka, nyuszóka! Akkor majd mi csinálunk? Nem hallottad? Irma megígérte, hogy nyugton marad. Irma nyugton is maradhat. Majd mi csináljuk. Így meg lesz, amit Irma akar, egy buli Willnek, és nem szegi meg az ígéretét. De Will nem akart bulit csinálni. Ne aggódj, ha meglátja, hogy én milyen bulit szervezek, tuti nem fog emlékezni. Haylin, te gondolkodj a dekoráción. Most már csak helyszínt kell találni. Miért nem lehet nálad? Hát, az igazság az, hogy a legutóbbi bulim annyira fergetegesen jól sikerült, hogy már csak akkor lehet bulim, ha majd külön élek. Caleb, te aztán mindent meg fogsz itt tanulni a jó bulikról. Nálunk is szokott ünnep lenni Meridianban. A Klunder ünnep végén ökölsütés szokott lenni. Na, mi ilyet nem csinálunk. Sziasztok, lányok! Buli pénteken Irmáéknál. Will 13 éves lesz. Meglepetés! El ne szóljátok magatokat! De hát nem Irmáéknál lesz? Hát ettől lesz meglepi. Még egy ökröt sem sütnek meg. Hey! Hey! Hogy, hogy Kurt Klaber és én nem lettünk meghívva abba a buliba? Talán, mert nem hívok meg görényeket. Ó, elnézést, görények, ők Caleb, Caleb, ők a görények. Örvendek. Rokonok vagytok? Ezt még megbánják. Emlékeztek arra a filmre, amiben állarccal ijesztgetik a diákokat? De hát hol találunk állarcos embereket? Ezek a kemény fiúk. Megnézném, mihez kezdenének nálunk, mondjuk a sikító ketrecben. Caleb, te egy vendég vagy a mi dimenziónkban, itt nem kezdhetsz el vezérkedni akármikor, ígérd meg! Olyan
sem édi, amikor megsértődik. Na, milyen a dekoráció? Remek, de miért is zöld minden? Ébresztő. Nem vetted észre? Will táskája tele van zöld cuccokkal. Zöld toltartó, meg az az idő, ami lóg. Az igazság, hogy nem vettem észre. Tele van békákkal. Imádja a békákat, tehát békabuli lesz. Hát nem imádni való. Olyan, mintha valaki a falra hányt volna. És tessék, itt a rágcsató. Az az én medencém, nem adom oda. Levágom a Matit fejét. Oké, a te feladatod, hogy rakj kicsi mazsolákat a tortára, mintha legyek lennének. Aztán menj el a lányokért, és gondoskodj róla, hogy kinézzenek valahogy, de úgy, hogy ne sejtsenek semmit. Na és ezt mégis hogy érjem el? Okos vagy, te majd kitalálod. Mit akartál nekem mutatni, Nagyi? Mi ez a világ legöregebb papírusza? Nem, Hélin. Ez a tekercs egykor egy nagy térkép része volt. Phobos herceg szobájának falán lógott. Évekkel ezelőtt egy harcos megelégelte, hogy a gonosz herceget szolgálja. Kitépte a mi világunkról rajzolt részét a térképnek, és elmenekült. Átadta a tekercset egy átjárónak, aki aztán eljött hozzám, és odaadta. A mi világunkban nem lehet látni rajta semmit. Csak ha aktiváljuk a Kandrakar szívével, amit pillanatnyilag Will irányít. És mi az oka annak, hogy most adod oda nekem? Talán azért, mert úgy érzed, hogy eleget fejlődtem már, és megérdemlem? Dehogy is, fent volt a padláson, de eddig nem találtam. Meglett a régi teniszütőm is. Valamit kell adnom Willnek a szülinapjára. Ha Meridianban lennénk, akkor a szokásos csirkebőrkalapot adnám, de itt? A földi lányok imádják a pici üvegeket, amik illatoznak. Blanknak van illatozó szörnyizadványa. Sziasztok, lányok! Irma, Will, képzeljétek, a Boyzilla ma ingyenes koncertet ad a klubban. Viccelsz, menjünk! De csak az első 100 legcsinibb lányt engedik be, úgyhogy hoztam nektek krucikat, hogy valahogy kinézzetek. Na jó, öltözünk! Jó napot, Mr. Ler! Tudjuk, hogy ma Irma nincs itthon. Gyertek, srácok! Meg kell állnunk Irmáék házánál, mert ki kell mennem a vécére. Mi közelebb lakunk. Jó, de én nem tudok nálatok elmenni, mert nekem földszinti vécé kell. Én félek az emeleti vécéktől. Kimennétek a konyhába a nappalin keresztül egy pohár vízért, léci? Megígérted. Te elhiszed, hogy Irma nem akart bulit csinálni neked, csak mert te azt mondtad? 13 éves lettél, boldog szülinapot! Kösz, hogy meghívtál a bulira cukorfalat. Ja, nem én hívtalak, Martin. Én senkit sem hívtam meg. Én soha többé ne hívd cukorfalatnak. Figyelj, nem akartam mondani a többiek előtt, de tele volt léggyel a tortád. De ne aggódj, leszedtem őket. Csak mazsola volt. Várj, visszarakom. Beleraktam a zsebembe. Blank, check.
segített ajándékkal bánk is bemegy. Nem jöhetsz. Így is pont elég béka van odabent. Furcsa szokásaik vannak ezeknek. Egy fiú legyeket rakosgat a tortára. Ó, jól hangzik. Jól néz ki nagyon. Szia! Emlékszel rám? Akémi vagyok. És rám? Én Elion vagyok. Én Caleb vagyok. Tűnés innen, lányok. Maradj mellettem, különben szétszednek. Apa, ne! Csak a távirányítót keresem. Nem csinálok bulit, ha nem vagytok itthon, úgyhogy ne égessetek, amikor itthon vagyok. Na! Nézd ezt, Will! Mint valami tündér. Nagyon jól néz ki. Ez fantasztikus lett. Fából vésték. A szárnyak sárkány pikkelyek. Mármint, nem igazi pikkelyekre gondolt. Dehogy nem! Ó, szegény Blanky! Mit csinálsz, Hélin? Hát, csak egy régi családi hagyomány. Kidobod a kaját, és kívánsz egyet. Tényleg? Szóval, táncolsz velem végre? Hát, tényleg jól nyomom a mandúriai gavottat. Keresek egy kosarat. Rendben. Minél több kaját kidobsz, annál biztosabb a kívánság. Király! Mikor csináljuk? Amikor én azt mondom. Persze, igen. Mikor mondod? Szia, Tom! Biztos valami átverés, de kaptunk egy hívást, hogy valami hüllőszörny van a városházán. Elmennél megnézni, hogy minden rendben van? Hüllő? Ha ez az az izé Meridiánból, apu meg is sérülhet. Hozd a lányokat! Emlékszem, amikor még elmehettünk a zsúrjaira. Anya, apa, ezzel adunk pizzáért. Szórakoztatnátok addig a többieket. Viccelsz? Hát hogyne! Imádok bulizni! Emlékszel, kicsim, amikor a negyedik születésnapodon lovagoltál rajtam? Apa, kérlek, ne csináld ezt! Menjünk, szívem, mutassuk meg, mi az igazi mulatság! Igen, a pikkelyek élesek. Tényleg, a pikkelyek. Remélem, nagy bajban van a világ, amiért itt hagyom Kélöböt ezekkel. Készen álltok egy őrületes mókára? Mit akar hozni Will és Irma? Pizzát. Az hol van? Olyan édes. A hölgyeim, sajnálom, most mennem kell. Csomagoljátok, elviszem. Blank! Egyszerre öten, ez túl tökéletes. Menjünk. Mit akarhat a görény család? Gyere, tedd magad hasznossá. Mire jó egy térkép, ha nem mutat semmit? A kristály aktiválja. Hé, ez itt a suli. Ez meg a park az áruház mögött. Az első két átjáró. Itt egy harmadik is. De ez hol van? Mi itt vagyunk. A városházában. Talán hívjuk fel a rendőröket. Ilyen típusú bajban. Mi vagyunk a rendőrök. Ha úgy féltem, hogy ezt mondod. Gyere! Én megígértem Cornéliának, hogy nem bántom a görény testvéreket. De te nem. Egyesüljünk!
valaki gyíkot a pizzára? Ezek túl régiek, későbbiek kellenek. Meg kell találnom az összeset gyorsan. Simán lifttel. Úgy érted, azzal, ami csilingel, mint egy mikró, jelezve, hogy készen és tálalva vagyunk? Esetleg akkor repülhetnénk. Levegő! És tűz! Víz! Mit akar ez a nagy kígyó egy csomó születési papírral? Lehet, hogy Blank túl csini, hogy fiúkat ijeszgessen? Kockáztas. Haver, ez olyan, mint egy zöld majom. Futás! Futás, futás, én győztem! Csak a 13 évvel ezelőtt született lányok papírjai hiányoznak. Az előcsarnokban! Mit keresel a fácsolnak ezen az oldalán? Semmi. Üzletember! Hé, pikkelyes! Caleb! Remélem, most jobban fog sikerülni, mint a múltkor. Itt az idő, hogy tanuljatok egy kis alázatot, Earth! Egy picit erre! A nyálkás átjáróban is. Megvannak a földi papírok, amivel megtalálhatjuk a húgódat. Lassan kezdhetjük szervezni a családi ünnepet. Minket keres. Miért ne? Tökre cuki lányok vagyunk. A szüleim biztos tönkretették már a bulit. Remélem, szeretitek a pizzát, mert szerintem senki nem maradt, aki enne rajtunk kívül. Hát igazad van, nem is maradtak bent. Gyerünk, a következő a limbó lesz. Boldog szülinapot, pici puszkó. Tudod,
mi lenne a legjobb ajándék, ha ezt soha többet nem mondanád nekem? Te simjuszkó! Magyar szöveg Szent Miklósi Ágnes, hangmérnök Házi Sándor, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Vágyi Tibor. A szinkront a Jetix megbízásából a Digital Media Services készítette.